Évi felvezetőben mondta, hogy csak a szép dolgokról lesz szó, szép kártya, ez a mai nap folyamán úgy gondolom, hogy sokszor elő fog kerülni, illetve minden kampányunkban, hogy benne vannak a szép kártya is ösztönözve a lakosságot, hogy használják. A Turizmus ZRT évek óta végzi ilyenkor április-május hónap folyamán a lakosságnak az utazási szokásainak a vizsgálatát, hova tervezik a hazai háztartások az utazásokat, hányan végzik, és ezekről szeretnénk egy összefoglalót adni, természetesen a sajtóanyagban megtalálható önöknek. Az idei statisztikák azt mutatják, hogy a 2013. május és szeptemberek között, tehát a úgynevezett főszezonban tervezett utazásokat a megkérdezett háztartások közel 40%-a tervezik. Ez azért örvendetes, mert ismét növekedésnek indult, egy 3,9% ponttal nőtt tavalyi évhez képest. Ezek közül 71,2%-uk belföldön is tervez utazást, 59,7%-át több mindenfele csak belföldön, 12% az, aki belföldön és külföldön is, illetve egy kisebb rész, egy negyed része az, aki csak külföldön tervez utazást. Számunkra a céljainknak megfelel, folyamatosan növekszik a belföldi ülésnek a szerepe és jelentősége, ezek a kutatások ezek mind ezt támasztják alá. A nyári belföldi utazások legnagyobb részét természetesen a július-augusztus hónapok teszik ki. Ugye ez elsősorban összefüggésben áll az iskola végével, ezért mindig arra készülünk, a szolgáltatók arra készülnek az időjárásról Magyarországon, július-augusztus az az igazi erős hónap, ami kicsit jobban látszik most már a statisztikákban, hogy nagy erőteljes marketing munkát fejtünk ki, hogy Turizmus ZRT és a szolgáltatók is az elő- és az utószezonnak a meghosszabbítására. Kismértékben nőtt a május-június, valamint a szeptemberben tervező utazásoknak az aránya. És a desztinációkat tekintve a Balaton stabilan őrzi a vezetőhelyét. Ezek az előzetes számokban is látszódtak már, különböző sajtóanyagok megjelentek, mint minden évben egyébként február-március környékén, hogy mi lesz a Balatonnal. Ezek a kutatások is azt mutatják, hogy stabilan, erőteljes belföldi forgalomra lehet számítani a Balatonon. Természetesen ehhez szükség van az olyan csodálatos időjárásra, mint amit az elmúlt napokban találkozunk. Ezen kívül nagyon dinamikusan fejlődik az észak-magyarországi régió. A megkérdezettek 7,9%-a tervezi az észak-magyarországi régióban a nyári utazás, a főszezoni utazását, és csak harmadik helyen van Horvátország 5,7%-val, aminek ebből a szempontból, hogy Magyarországon töltik az utazást, Magyarországon költik el a megszerzett jövedelmeket, szintén vezetesnek tart. Az átlagos hossza az utazásoknak 4,8 vendégészaka lesz, és el kell mondani azt is, hogy nagy mértékben függ a belföldi turizmusnak a helyzete a hosszú hétvégéktől is. Ugye idén 7 hosszú hétvégénk lesz, ami valójában 5, mert hozzászámoljuk a karácsonyt és a szilvesztert is. Tavaly évben ez 12 volt, tehát közel majdnem a fele, tavaly volt 10 hosszú hétvégéig plusz a karácsony-szilveszter, idén lesz 5 plusz a karácsony-szilveszter, fele annyi. A megkérdezettek több mint 12%-a az, aki hosszú hétvégéket utazásra használja ki. Ez nagy számok, ezek nagy mértékben hozzájárulnak ahhoz is, hogy 2012-ben belföldi utazást tekintve is egy 1,5%-os növekedéssel egy rekordévet tudhatunk a turisztikai ágazat magának, forgalom szempontjából, de további növekedéshez szükségesek ezek a hosszú hétvégék is. A fő motivációkat vizsgálva a belföldre tervezett utazásoknak az üdülés-pihenés a 60%-ot tett ki. Ez azért fontos, mert ha éves átlagot nézünk, akkor általában a belföldi lakosságnak az utazásának az első számú motiváció az a rokonok, ismerősök meglátogatása. Jól látszik, hogy a nyáron, amikor tényleg a főszezonról beszélünk, akkor elsősorban az üdülés, a pihenés, a vízpart az a turisztikai motiváció, amiért az emberek utaznak. A gyógyfürdő wellness szolgáltatások szintén a kettő együtt több mint 17%-ot tesz ki, ami szintén nagyon szépen látszik, hogy dinamikusan növekszik. Már nem csak a vízpart, nem csak a Balatonpart vagy az élővízpart, hanem a különböző fürdőberuházásoknak köszönhetően ezeknek a népszerűsége is egyre inkább növekszik. Illetve pozitívum még ebben a kutatásban, hogy az egészségturisztikai motiváció szerve szintén nőtt a 2012-es évhez viszonyítva. Milyen szálláshelyeket vesznek igénybe a háztartások? Ugye az éves statisztikából szintén látszik, hogy a mi mutatószámok, a kereskedelmi szálláshelyeken eltöltött vendégészakáknak a száma, az csak egy bizonyos része az összes utazásnak. Nagyon sokan családnál, barátoknál szállnak meg, nem úgy a főszezonban. A főszezonban a kétharmadában fizetős szálláshelyeket terveznek igénybe venni a magyar háztartások.
Átlagosan mintegy 87 000 forintot terveznek költeni, ami szintén növekedés az előző évhez képest. Ezek alapján csak a nyári főszezonban a magyar háztartások átlagosan 93,5 milliárd forintot fognak belföldi utazásra fordítani. Ebbe beleértendő egyébként a szállásdíjon kívül az átlag olyan költések is, amik hozzájárulékos költségek, utazás és egyéb ott a helyszínen elköltött termékeknek a megvásárlása. A főutazások jellemzői ugye a főszezonban. Az utazástervezők közel 80%-a szándékozik a nyári szezonban főutazást tenni, tehát itt szeretnénk ketté választani ugye a főszezont és a főutazást. Ugye a turisztikai iparágnak a változásával ugye egyre többször utazunk mindannyian, így nemzetközileg Európában és Magyarországon is, de rövidebb időre. Kivétel ez alól a főszezoni nyaralás, ami megmaradt a háztartásokban, amikor kvázi a család elmegy és a főszezoni nyaralását teszi. Az utazástervezők 80%-a tervezi ilyen főszezoni főutazást tenni, ezeknek 62%-a egyébként belföldön tervezi a fő családi nyaralását eltölteni, és ebben is a kínálatot tekintve, kínálat okán is, ugye a legnépszerűbb úti cél továbbra is a Balaton. Egy főszezoni főutazás átlagos tartózkodási ideje az 5,5 nap, ez ugye magasabb, mint általában a főszezoni utazás, arról nem is beszélve, hogy jóval magasabb, mint az átlag belföldi éves átlag, tehát ilyenkor töltenek el az emberek az átlagosnál kétszeresen meghaladó éjszakákat belföldön. A hosszú hétvégékhez kapcsolódó utazásoknak a utazási szokásokat is vizsgáltuk. Ugye említettem 5+2, azaz 7 hosszú hétvége van a 2013-as naptári évben. Tavasszal, nyáron, ősszel, télen ugye elszórva tervezünk utazásokat, hisz a nyári főszezonban ugye csak az augusztus 20-ai hétvége lesz az idei évben. Így látszik is, hogy ezekből a statisztikákból elosztik, ugye, hogy melyik időszakban próbálják ki, veszik igénybe turisztikai céllal ezeket a rendelkezésre álló szabadidőt. De ami örvendetes, hogy ha időnk van és utazunk, akkor szintén 76,5%-a a belföldön tervezi a hosszú hétvégéket eltölteni, ezért erre külön kommunikációt, minden szolgáltatót ösztönzünk rá. Már azt hiszem a belföldi turisztikai szektorban nem a hosszú hétvégek megtöltésében van a legnagyobb probléma, én állandó kerasztot nézek, hanem az egyéb időszakkal. Ez minden hétvégén, hosszú hétvégén látszódik, hogy a kínálat a kereslet az fokozott ebben az időszakban. Átlagosan a hosszú hétvégékhez tartozó utazások ugye 1-4 naposak, gyakoriak a meghosszabbítások, ugye 3,82 éjszaka az a tervezett átlagos tartózkodási idő, ez szintén másfélszor akkora, mint az éves átlag, és közel felük fizető vendéglátóhelyen tervezik igénybe venni az akkor rendelkezésre álló idő alatt. Ugye szintén az időszaktól függően lehet látni a slide-on a különböző belföldi célokat, úti célokat. Látszik, hogy mivel a főszezonnak van, ezért nem annyira a vízparti desztinációk népszerűek, hanem az ország minden 9 turisztikai régiója ilyenkor ugye népszerű. Érdekes volt ezekből a felmérésekből nézni azt, amiről beszélünk és amit tapasztalunk mindannyian, az információszerzésnek a változását. Ugye az információgyűjtés legnagyobb arányban a fiatal 18-25 év közötti korosztályt jelenti, ők az, akik előre nagyon sokat tájékozódnak. 85%-uk az internetes forrásokon tájékozódik már. Ez egyre inkább évről évre növekszik, ez bizonyára a generációváltásnak is az, hogy egyre az a fiatal generáció, aki már internet alapú kommunikáció szokott, azok a turizmusba is kezdenek beasszimilálódni.